annak idején, amikor mérkőzésekre készültem fel, milyen jó lett volna, ha lett volna nálam, hiszen a szervezetem nem arra fordított volna rengeteg energiát, hogy meggyógyuljon, hanem lett volna elég energiám arra, hogy a felkészülésen még jobbat hozzak ki magamból. Én elsősorban ugye a sportban gondolkodom, hiszen aktív versenyző voltam, most pedig aktív sportolókat oktatok, ezért sok gyereknek ki is osztottam már ebből a gépvitából, hogy ha jönnek majd a náthás, az influenzás időszakok, akkor mindenképpen szedjék ezt, mert én azt gondolom, hogyha ezeket a cseppeket mindenki tényleg odaadóan és rendszeresen szedi, akkor nem lesz úgy beteg, és tényleg valóban azt az energiát, amit a betegség, vagyis a meggyógyulásra fordít a szervezet, azt ő az edzésbe tudja ölni, és sokkal jobb lesz a teljesítménye. Én egy bajnokcsapatot szeretnék nevelni, és ezért a bajnokcsapat neveléséhez mindenképpen olyan segítőeszközökre vannak szükségeim, amik valóban ehhez a csapatot hozzásegítik, hogy tényleg ők elérjék azt az eredményt, amit én elvárok tőlük.